Kupacokban állnak a bezsákolt levelek az Egri utcákban, a héten megkezdődött az idei lomb talanítási akció. November végéig a Városgondozás Kft. Munkatársai járják végig az utcákat az előre meghirdetett időpontokban, és elszállítják a növényi hulladékot. Arra kérik az egrieket, a gajakat, ágakat kötegelve, a lombot zsákolva helyezzék ki, teherautó által is jól megközelíthető helyre, lehetőleg a meghirdetett szállítási nap előtt nem sokkal. Már nagyon korán elkezdték kihelyezni a különböző zsákokat, kupacokat. Ez azért nem jó, ezt minden esetben el szoktuk mondani és hangsúlyozzuk, hogy idővel bevonza az egyéb hulladékot. Egyrészt magát az ölt hulladékot is, tehát hogyha valaki kitesz két héttel korábban egy zsákot, elképzelhető, hogy a ház előtt egy óriási kupac lesz előbb-utóbb, és rosszabb esetben építési törmelék, normál kommunális hulladék is mellé kerülhet, véletlenül még veszélyes hulladék is. Minden egri háztartásnak biztosított és ingyenes a zöld hulladék elszállítása, de a Homok utcai telephelyen le is lehet adni ebben a hónapban. Az ilyenkor begyűjtött 6-700 tonna zöld hulladék az új egri komposztálóba kerül, azaz hasznosítják.